Az akarat megvan. Négyel van, itt már berúgom. Már nincs, csak már így esek le a polgár. Vagy jöjjön fel a polgármester, mindjárt hozzatok vele. Baszik őket rájönni. Láttad, milyen munkát csináltunk? Ezt nem csináltam még senki, csak te meg én. Félig te. Na, ott van az. Nézd meg, milyen tribűn csináltam neked, Tibi. Itt fogol ülni velem. Hát én biztos. Mit? Én szeretem a sportot, ahol nem kell mozogni sem. Hát nem fogol mozogni, oda szögez le. Ha mozogni kell neki. Kijött, becsuktam. Még esik, Tibi? Hál' Isten. Akkor rakjátok tovább a tüzet. Mert fázok. Hát csak egy van. Nem baj, de sokáig fog égni. Hát még van két jány is. Azt is átélök. Vagy zsír. Jó. Hát végnyom. Rá odadom. Vékony csak a csont marad. Negyed 4:11. Fél 11. Nap szerint. Fél 11. Csak. A nap később jött.